Bemutatjuk a Samsung legújabb kameratelefonját. 5 megapixel, 3-szoros optikai zoom, arcfelismerő funkció. A G800-ast már inkább nevezhetjük digitális kamerának, mint mobiltelefonnak. A kihívás. Hogyan törjünk ki a már olyan sokszor látott kategóriaklisékből, amelyek általában csak a telefon tudását demózzák le? Abból indultunk ki, hogy a G800 olyan sokat tud, hogy ha szeretnéd igazán kihasználni, akkor nem árt fejleszteni a fotótudásodat. Ezért létrehoztunk egy fotósulit az interneten, ahol a fotózás apró fortéjainak elsajátítása közben a célcsoport észrevétlenül ismerhette meg magát a terméket is. Első lépésben mindannyiunk számára jól ismert fotós bakik gyűjteményét küldtük szét egy gondosan kiválogatott adatbázis tagjainak. Az utolsó szlájd egy mikroszájtra vezetett, ahol egy profi fotós tanár avatta be a látogatókat a fotózás sejtelmeibe egy interaktív, online fotókurzus keretei között. A tananyag a G800 különleges funkcióira épült. A tanár úr többek között megtanított minket arra, hogyan keletkezik a vörös szem, és hogyan küszöbölhetjük ki azt. A vaku elővillan, és a pupillád összehúzódik. És ekkor az a nagy, ronda, vörös folt icipicire csökken. Na, mit szólsz? Miként tegyük a G800 effektjeivel félelmetessé képeinket? Érted? Vagy éppen régiessé? Mari, hozza ide a papucsom. Hogyan válasszunk zoomot? Ha digitális zoomot használsz, közelítéssel a kép felbontása romlik. Míg az optikai zoomnál ettől nem kell tartanod, érted? Vagy mit csináljunk, ha fotóalanyaink állandó mozgásban vannak? Az arcfelismerő folyamatosan követi az emberi arcot, és arra fókuszál. Így tehát, bármikor kattintasz, a haverod biztos, hogy éles lesz a képen. Mint a penge. Miután elmondta a leckéket, egy teszt segítségével végül le is vizsgáztatott mindenkit. Az eredmény? Az eladások nem csak elérték, de 20%-kal túl is szárnyalták a tervezett számokat. A sok regisztrálónak köszönhetően pedig 40%-kal nőtt a hasznos adatbázis.